És hagyjam egy Facebookot magadról. Hadd nézzük a felesarhat félre fejjel. Azt hiszem, mi az a Facebook? Azt mondja, légy csipes kucsó már, jó? Az te meg már kellett szólalnod. Beszélj meg, tanulni. Beszélj meg, Melyik tanulni. nyomorult visszahangzik? Várjál, én meg találtam egy szövetségest. A pandával jóba leszünk, én érzem. Csak hogy minél jobb legyen a YouTube videó. Mi lesz a tanítványod? Mindent a nézettségért. A Yellowstone. Mizu. Ki a gondozód, nedvegeci? Kapsz rendesen enni? Húg már be a pofád. Anyát kapja a faszomat Na, rendesen tedd minden el. éjjel. Hú, ilyen Ó, szedik a tárgyald meg szemetet. egyébét. Mi bajod van, szlovák geci? Szlovák anyád. Szlovákoknak Azt kúrogatom hogy ilyen. a faszuk amúgy. Azt kurrogatom így anyától. Kúrogatod a nyádat, hogy mi van? Jó volt anyád amúgy így. Elismerés. Magyarul mondjad, bazd meg! Nem tudnak magyarul, mert ukránok. Neki Nézzük, ők szlovák vagy Attól szlovén már vagy? ukrán vagy. Úristen, geci, nem utálok senkit jobban amúgy a szlovákoknál, büdös bevándorló az összes. Ilyen faszopó nyomorék. Érted, bazeg akkora kockák mennek a Tesco-ba, azt hápikotit akarnak venni szalámi helyett. Mit? Amond Ryan, ez már sok lesz, a gyerekek meg se tudnak már szólalni. Hogy ne szopass már, hogy ő az, figyeljétek, itt van Maci Laci. Macikám, Mizu. Vágod, Geci, nem korlátozza, szóval leveszem róla. Ez tényleg ő? Maci! Kajak, erre figyeld! Your channel was edited. Ki az? Kit szopattok? Ez a Maci az, bazd meg! Maci az? Ne szopassál már, Melyik Geci. Matthias? 11 éves Your gyerek. channel stopped recording. Matthias Melyik? Flude? Lófasz, ez a medve, Maci. Persze! Ez ő, ez az a medve gyerek. Most küldte nekem a bevándorló. Vagy a lófasz a bevándorló, a panda. Bevándorlás. De jó Isten, hogy nézel ki, medve? Már te szép vagy. De jó Isten, és te voltad itt a népet, te csúnya gyerek. Új, elszedik a Te kis szemetet. gombahajú Frodo Jó, mi gyerek. van? Mit tettél? Erős paprikát? Hogy ezt most úgy érzed magad? Figyelj, a Jézus, medve gyerek ráhullott a Rambo poszter, de ez nagyon kemény. Geszi, medve olyan kemény, mint a kárcére, bazd meg. Jó, Ember. oké. Annyi az ikut, bazd meg, mint a kutyaszarban a C-vitamin, te idióta. Hallod, 20 éves szövegeket mondasz. Nem 20 gond? éves, nem te vagy mondod, 8 ember. éves. 8 vagy, de azt tudod, hogy 20 éve, de nagyon Na, nagyobb fel. neked mi a fasznak szólalsz meg amúgy? Majd megtehetem azért, kutyán, ne szóljál vissza, nem Ah. téged kérdezni, nem neked szólnak, nem mutattam lapot, ne ugassál. Ja, Te kész bocsi. vagy, ember, te kész Na, vagy. az- Figyelj meg, hogy amúgy nézel szeretnék ki, kérdezni bazd meg? tőled egy Hogy Várjál, nézel ki? egyszer személyeset. csak egy beszéljen már, jó? Jó, Nem lesz, meg lesz. én mondom, jó, Ryan. Nem bírod felfogni a dolgokat, te idióta. Ryan, nyugi már. Na én mondom. Na arra válaszolj már, hogy vagy ilyen szőke, buzi gyerek. Hát, Úgyhogy az anyja figyelj. félrekúrt a postással. Na figyelj, Maci, Már mindig érzek van. rekordom. Tudod, még régen voltunk ott anyáddal, meg veled az első erdő, ott megharapta egy kígyó a faszomat, de meg kiszívtad belőle a mérget, finom volt. Mizu, finom volt medve. Ügyes vagy, oké. De nem ezt kérdeztem, baszod, értelmezed a kérdést, taberrát, analfabéta. Értelmezem. Ez hány éves ez a gyerek? Innos geci. Inos, Hány éves hanyadikos ez a vagy? gyerek? Hanyadikos vagy? 22 Panda, bazd. panda. Hanyadikos ez a medve Nem gyerek? meri Nem elmondani. tudom. Vagy másodikos, mi? Az. Honnan Várj, tudtad? Budapest azt Szerintem mondja, hogy ötödikes. Fáj András közlekedésgépészeti. Ismeritek őt? Na Ahogy várj, is még. linkeltek róla a kérdezzék, képeket. be van. Panda linkeli róla a képet. Gépész, hallod, lehet itt lakom tőle egy sarokra, bazd meg. Miért nem baszod ki őket, Panda? Megverjem. Mert miért? Ezt elhagyod. Banúd ki őket! Az a kép, úristen! Fogadj! Banúd ki Vették, őket! hogy apád megvert. Például fogadj, mint akit az apja szar rávert. Ja, biztosan. Kajak amúgy ez nagyon félrekúr gyerek, lehet így a fogai szétlőtő erre hallod az én. Ja, ja, ja. Bannod ki őket, azt nyíljanak. Hallod amúgy medve, tegnap baszom nagyba anyálatot, kurvára sikítozik, érted? Apád meg az ajtó előtt áll, és azt, hogy a Rambó van benne, nem mert Igen, bejönni. oké. Éj, komolyan amúgy. mi az a bannod ki őket? Nem Ha bannod látszik, hogy szlovák írni se tud. Banut ki! Bannod ki őket? Ez a szlovák gyerek itt. Ez én ukrálgető szöveg vár. Jaj, csajom, Azt mondja, jaj, banut csajom, ki az a őket, izé. azt nyíljanak. Bannod meg kezdő, onnan nyíljanak. Azt User in kurva, your geci. channel stopped recording. Geci, komolyan fáj. Ez már Bannod ki fáj, ami őket. itt megy.
Hallod, Ez volt bonulj rá anyád, a akit szöveget. linkeltél amúgy? Nem, ez a te anyád, akit Oh. nem hoztak 6-szor. Igen. Geci, meghalok. Olyan jól szopik. Várj, néztek, itt van az izompacsi, írta. Annyit nyomsz fekve. Én kinyomom anyádat, és te? Igen. Ügyes vagy, esküszöm. Én előbb néztem a csajt a háttérbe. User disconnected from your Adjad ő channel. buzi. Teljesen mindegy. Látod, az ott az egyik az anyja. Ott szoktam kurogatni. Igen. Úristen. Azon a kis fehér szaron User szoktak in your csinálni channel vele. was banned from the server. Ez igen. User in your channel was banned from the server. Szavasz, Csiska. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Kelyek levetted, panda. User Nem. disconnected from your channel.